Itt vagyok újra, folytassuk, ahogy megbeszéltük. Mozdulatot nem mentem tovább, és most van 12 óra hajnalba, 27 hét. Úgyhogy kicsit halkabban próbálok megint beszélni, mint előző részben. De haladjunk tovább a küldetésekkel. Itt már voltunk, valószínűleg az is. Itt előző részben már voltunk, a hegyről leugrottunk. Most csak menekült tovább, ott. Ez 2 órás valamit ad, ami nem tudom, hogy micsoda, de adja. Úgyhogy milyen nagyon értek hozzá. HP. HP. Életet ad. 2 plusz élet. Az jól jön. Olyan nem akarok ott csatázni, erre kikerülöm magunkat. Ugye. De szerintem már ma ezt a videót végig küldjük. 20 perc lesz az is. Aztán megyek aludni már. Hónap kelek reggel 10-kor. Ugye milyen jó? Tudom, hogy jó. Tudjunk ebbe kéne, hogy viszont. Csak skillt meg kell néznem először részlegettem. Azt még mindig nem tudom, hogy micsoda. De. Én komoly halkulok-e? Nem tudom, de fájtó. Komoly mandul az udvadás. Szerintem. Hú, nézzük meg azok, ez mit csinál. Bazd meg. Ez mit csinál? Ja, lekábítja. Minek rak be ilyen zenét, akkor már rég vége a harcnak. Nem következik senki. Akkor minden le van szólva. Na, akkor menjünk ölni. Mindig elfelejtem, hogy be kell hasonlnia majdnem a mikrofonhoz. És ezeket kell most ölnem. Tehát most még kezdtem el amúgy menekülni. Itt hozzám se nyúl. Na már nem sokára sikerül. Vagy sikerül, megvan a küldés. Itt ez dobálózik. Akkor mehetünk vissza. Én barakni is és én addig iszom. Mert inni kell. Relax. I've got it covered.
remember this fondly. Hugái. Ez jó az a küldetés. Mondjuk már akinek. Én például szeretem. Főleg, ha itt a boss. Ilyen hugái. És ott van. És kicsit tebb a szarintottal. Ennyi volt. Jó, és akkor csalunk oda befele. Most leadjuk és elmélek, nem tudom melyik küldetés van. Such urgency. De kaptam valami új dizájn. És rózsaszín. Életem vágy, hogy nekem rózsaszín. Hiszen van. Hát nem sok különbség. Get to the point. Ezen van a küldetés. Let's get it done. Hú, már tudom melyik küldetés van. Azért kicsit fölpakolunk a cuccilag. És ez az egy csávóból. Poti. Legyen mindig ott. Bora is jó amúgy ez a karakter. Nem a szénpitágon. Mondjuk kitűnt. Szedtem is egy csármat. Tényleg a csárma az. Ezért nézem. Mindegy arról majd külön videó. Öljük meg. És most még ezt az egyet megöljük.
Mennyi az itt van? 10 van. Akkor itt végig megyünk. Ja. Ez pont a videó vége, mire mi pont végig megyünk. Telefon. Tényleg teleportálás is változott. Remélhetőleg itt kaptam egy papot segítőnek, de nem tudom mennyit segít. És akkor most becsalom a tankot. Őket. Aztán vagy sikerül, vagy nem. Szóval nem. De csak megfekszem. Itt ennyit kell csak csinálni. Csak beátvédek az őket. Talán lehet, hogy fél időpontot lőttem el. Hát nem nagyon hatotta meg, de ez miért töltötte fel az életét? Ja, akkor join tovább. Aztán kíváncsi vagyok, hogy itt sikerül végig menni. Hát, bazd meg. Nem már. Basszom.
Ezt majdnem eltalált. Ne. Majdnem meghaltam. Ez mágus fej, nem könnyű. They told me, guard this place until the shield is up. You fought well, but I did it. And soon the demon god Lug will resurrect me. You haven't won it all. De jó. Felváltunk is ki. Elméletileg. Ja, 16. Lesz ennyi a videó, még nem akarok hosszú. Most. Nem már bedobott csak. Ittam. Akkor is viszont. Tomorrow the world. Kurva meleg van itt van. If you're lost, check your compass. Remember this fondly. Itt van még. Most mehetek oda fel. Hova van? Á, ez egy pont jó. Ki az a hülye, aki addig gyalogol? Befognom kellett. És ezért a befogja az okos. Mondatkezdés volt. Mikrofonba befogok. Majdnem azt mondtam, hogy befogok mikrofonba, nem tudom. I'm here to help. Sokszor meg én sem tudom, mit akarok mondani. Amúgy. De mély szopat. You look confused, child. Oké. Eltűnt a tábla. Sokan kérdezitek, milyen tábla ez. Ránk mondom, az a feje kiáltója, nem lehet a tábla. Mi az állus? Akkor eltűnt. Ki lett vége. Most én nem tudom, hogy lehet a lovat megszerezni. Elég átmegyek velikámba, és ott lesz a videó vége. Ez már jó kezdés, nem? Most mindegy vágok. Aztán mire odaérek a felkérdőjelet, akkor visszakapcsolom. De itt is vagyok a felkiáltóján, vagy kérdőján, vagy nem tudom mi ez. És akkor most fölve ezzel tudod beszélni, jó? Ott a kérdőjel, akkor följössz ehhez. Ezzel megbeszéltük a pirossal, Federation. Farewell. teleport is.
velika. És megyünk a csillám ponival velikába. Nem is tudom, mi legyen ennek a videónak a címe. Szerintem valami ilyes. Boss velika csillám poni. Kész. A csillagkapu. De meddig körözünk már? Ennyit kell menni ahhoz, hogy mondom csillagkapu, hát ez már az. Ugye milyen jól néz még sokáig. De mely voltam ilyen kurzban, hát ő meggyűjtünk a velikába. Ez pont a mikrofonba már. What's the matter? Miért vagyok kurzban ennyire mindig? You Most need my help? nézzetek, hogy milyen faszom, hogy rálok itt össze-vissza, de... Oké. Ismeri játékot, azt tudja, hogy milyen faszom, hogy rálok. Neki nem azt elmondom, hogy... Gyűvök ide. Ide. Nem. Nem. Most ennyire megváltozott egy kicsit. Looks like someone played a trick on you. Nyugodtan kaptam. From inventory. Inventory-ban mi van? Akkor... Most csak én nem látom, hogy... Csak én nem látom.
Back to the Situation from tutorial school. Ja lehet nagyobbat tényleg. Lehetséges. You have my attention. Te most a lovat azt mikor kapom meg. You look confused. Nézzük meg. Velika, city of wheels, capital of the Valkian Federation and bastion of civilization on the continent of our rune. We've gathered here, human, high elf, Aman, Baraka, Kastanik, Popori, and Ellen, to withstand a menace we could not face alone. The Argons. Across the sea on the continent of Shara, our armies are fighting the Argon threat to a standstill. For now. But the Argons aren't the only danger. Not by a long shot. With our army on the Argon front, monsters on our frontiers have become bold. They've plundered entire towns, and we can't let the home front collapse. We hope that the fighting spirit of our youth can make up for the numbers we lack. Who knows? Maybe you're the next alien. Velek knows we could use one. Ami elejön. Ezt tudok ide mondod meg? Oké. For the Federation. Még egy videó. Everyone is asking me about what you did on the island of Dawn. Don't get cocky. Impressive to them, but it takes more than that to impress me. And I have little tolerance for glory hounds like you. Kids these days, no sense of proportion. Now get out of here, or headquarters will start to smell like pigling. Persze nem tudom, miért nem volt le. Oké. Hol bedobott egy szinten? Victory for Valkion. Akkor nézzük már meg a cuccokat, miket adok. Új ruha. Nem is olyan rossz. Sőt, elég jó. És... Úgy fegyver. Jó lesz. Aha, de lovat hol rágítottam.
Mert én tisztán lesz a dolog. És elkezdtem kiszállni, de nem tudom. Mit csinálni. Nem nagyon vittem meg. Tényleg hol tudok most itt lovat venni? Ugye most nem tudom, hol kell mit venni, az biztos. You need my help? Annyira megváltozott minden. Mindegy, cső, aztán majd megfejtem. Na, cső.